Csillagok, csillagok, mondjátok el nekem, melyik úton indulok, még nem tudom. Hogyha két életem volna, bármit fel kell hajlanom. 8 óra munka, 8 óra pihenés, 8 óra szórakozás. 8 óra munka, 8 óra pihenés, hova, de hova, de hova, de hova megyek? A Hári János nyári igazmondó szabad egyetem 2011 július 19-i évét megnyitom. Hajrá, Hári! Hajrá, Hári! Területem a terelés és mismásolás. De mielőtt erre rátérnénk, szeretném önöket megismertetni egy nagyon egyszerű, alapfokú bemelegítő gyakorlatsorral, ami segíteni fog, hogy elfedjük a hazugság fiziológiai jegyeit. Nem én voltam, semmi közöm hozzá. Persze, hogy egyedül aludtam. De régen befizettem, örökké veled maradok, soha többé ne lássalak. Hol érdekel, ugyan már, nem az én dolgom, leszarom, magasról leszarom. Érdekelem. Maradjak! Na most menjek, vagy maradjak! Na most menjek, vagy maradjak! Maradjak, vagy szaladjak! Akkor leveszünk! Na milyen volt? Nagyon jó volt, köszönöm szépen, hogy megoldottátok. Fogjátok meg a kezét, csajunk, nektek is segíteni kell. Húzzátok fel a pólóját? Köszönöm. Ugye önök látják, hogy ez egy kocka alapú tárgy. 3, 2... Ez fáj! Mi fáj? Kocka a hasadban. Hová tereltétek a morhát? Ne csúfítsd el. Mérgezett nyilvessző! Ki lőtt nyillal? Indiánok! A szélén van a lábad nagyon. Agyonváglak. Szeretnék elfelejteni magyarul! Nem tettek semmi akadálya. Máskor is fizetek? Ez egész életemben csak fizetek. Miből van magának pénze? És miből van magának pénze? Úgyhogy miből? Hát dolgozom. Új! Maga egy dolgozó, egy fizető dolgozó, dolgozó, pérdolgozó, sorozat dolgozó. És nem értem, hogy mi a baj azzal, hogy az ember agyon dolgozza magát, és aztán elmegy és elkölti a pénzét. Ez bűncselekmény, ember. Bűncselekmény? Nem értem, hogy maguk hogy csinálják. Hogy csináljuk? Oda megyünk, kiválasztjuk, megfogjuk, hazavisszük és használjuk. És ha pecázni megyünk, nem visszük magunkkal. Ja, értem, jó. Úgy éreztem, és én is nekem is jár egy Bigmotát, és képzeld, hogy fölálltam a hátán, és elfogtam a fülét, és csak fogtam, aztán az agyarába kapaszkodtam, és elindultunk. Mentünk fölfelé, repültünk, apa, aludtunk hol, aztán fények voltak, aztán egy nagy kráter, de akkor oda lesüllyedtem, és nagyon gyorsan mentünk, apa, aztán mentünk mellette Alonso, jobbra jött Hamilton, aztán mentem is előzni, apa, és nagyon mentünk, apa, gyorsan, vigyázz, megyél vissza 228 ezen a falnak, kerékvető, apa, kaptunk, vigyázz, kerékvető. Ez van a csavar, és nyomok ezen, apa, nyomjad, gyerünk! Gyerünk ott a célvasthoz, de nem azt hozzá, Tűsen forradalmasította a művészetet, amikor kiállított egy WC csészét a Velencei Biennáli egyik pavilonjában. Mi forradalmasítjuk a WC csészét, állítsuk ki a puszta szart! És akkor nem kell itthon tárolni, kiküldhetjük a berlini, a bécsi, a párizsi, a New Yorki galériákba. Azért ezzel van egy kis probléma. Mi lesz, hogyha hamisítják? Ha elkezdik a kínaiak elárasztani a piacot szarminőségű, olcsó szarutázatokkal. Hogyan lehet utánozhatatlanná,
művészi önvallomását tenni a magyar szar. Na, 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 na.